Ein Gast kommt in unseren Ort, geht zum Zensor, will ein Zimmer. Ein Zimmer. Legt einen Hunderter auf den Tisch und kriegt einen Schlüssel. Jetzt nimmt der Zensor den Hunderter, geht damit zum Lechner und zahlt ihm damit seine Schulden. Dankeschön. Der Lechner geht mit dem Hunderter zur Wirtin und begleicht damit seine Zeche. Dankeschön. Die Wirtin geht zum Toni und zahlt ihm die Würstchen und das Fleisch. Bitte. Gerti! Gerti! Und der Toni geht mit dem Hunderter zur Gerti und gibt ihr endlich ihr Geld. Und die Gerti geht zum Zensor, legt ihm den Hunderter auf den Tisch und zahlt ihm die Zimmer, die sie immer bei ihm nimmt. Das Zimmer gefällt mir nicht. Und am Schluss kommt der Gast grantig von oben, sagt, das Zimmer gefällt mir nicht, nimmt den Hunderter, der da liegt, und geht. Also was ist Geld? Szóval, mi a pénzfeleim? Ebben a kérdéskörben a közgazdaságtannak sok iskolája van. Bemutatok egy olyan modellt ebben a videóban, amivel talán egy olyan gazdaságot építhetünk, ami úgy működik, mint egy mindenki számára örömteli, masszívan multiplayer játék. Egy ilyen játéknak mi a lényege? A kölcsönösség. Szolgáljuk egymást rendszeresen szolgáltatásokkal és javakkal. De honnét tudjuk, hogy kinek mi kell, és hogyan juttatjuk el ezeket a javakat a megfelelő időben és a megfelelő mennyiségben egymáshoz? Te nem tudod megvenni a búzámot kukoricáért, ha nekem nem kell a kukorica. Az élő marhát is nehéz 10 darabba felkoncolni, ha az eladónak élve kellene, de a vevő csak egy új telefont akar venni 1/10 marháért. Valójában a legújabb elméletek szerint a cserekereskedelem éppen az ilyen nehézségek miatt nagyon ritka volt a történelem során. A pénz, amit ma ismerünk, nagyon rég kifejlődött, és azóta nem sokat változott. Egy modern korhoz viszont nem kőkorszaki pénz dukál. Maga Henry George hamis tőkének nevezte a pénzt, mivel az önmagában nem termel semmit. Helyette egy termékekre és szolgáltatásokra tartott jogos igényként kezelte azt. Az itt ülő szoftverfejlesztőknek úgy mondom, hogy szerinte a pénz egy pointer. A geoistáknak a pénz lényegében egy állami közmű. Az ő nézeteit nagyban továbbfejlesztette a német-argentin közgazdász és vállalkozó Silvio Gesell. Az ő és szellemi utódjai okfejtéseit fogom ebben a videóban bemutatni. Figyelem! Vad dolgok fognak elhangzani. Lehet, hogy nem fogod őket elsőre megérteni. Ha így történne, akkor nyugodj meg! Nem azért nem érted az elhangzottakat, mert nem vagy elég okos, hanem mert egy retardált rendszerhez vagyunk mind hozzászokva. Nézzük meg az átlag közgazdász listáját, hogy mi mindent tud a pénz. Vegyük őket át olyan sorrendben, hogy a nyilvánvalótól az aggályos felé megyünk. A pénz egy jószág, ami feloldja a kereskedelmek térbeli és időbeli bizonytalanságait. Rendben, fontos is a pénz a civilizáció működéséhez, éppen emiatt. A pénz egy könnyen mozdítható és széles körben elfogadott valami. Valójában ez az elfogadottság az, ami nagyban adja az értékét a pénznek, nem az aranytartalékok vagy ehhez hasonlóak. A pénz valamilyen értékmérő eszköz. Ez sem egy hihetetlen állítás, de itt már mindenki intuitívan tudja, hogy az értékmérést nem csinálja a pénz annyira jól. Ez nem a pénz hibája persze, csak ilyen az érték természete. A pénz egyfajta termék és vagy tőke. A tulajdonságai miatt pontosan, hogy nem. A tőkével ellentétben nem termel, csak az irányításával megmondjuk egymásnak, hogy mit termeljünk. És terméknek sem az igazi, mert a termékeket általában fogyasztjuk. Na most a pénzt normális esetben nem szoktuk megenni vagy elégetni. A pénz egy csereeszköz és egy értéktároló eszköz. Erre mondta nagyon régen még Arisztotelész is, hogy válasz egyet, mert a kettő kizárja egymást. Ma ezt az ellentmondást a közgazdászok a likviditás preferencia és a pénzsebesség közötti választásként tárgyalják. És Silvio Gesell választott. A voksát a pénz sebessége mellett tette le, mindazon furcsa ellentmondások miatt, amiket az előbb felsoroltam. Ha választásra kényszerülünk az értéktárolás és a csereeszköz funkció között, akkor az előbbi funkcióhoz nem kell pénz,
szinte az egész világgal tudunk értéket tárolni. Például részvényekkel, kötvényekkel, aranyrutakkal, fuxokkal és a többivel. A csereeszköz funkciót viszont egyedül a pénz tudja hatékonyan betölteni, és ezen a funkción bizony minden túlzás nélkül életek múlnak. A pénz nem csak azért furcsa, mert egymásnak ellentmondó dolgokat próbál csinálni. Azért is más a jelenlegi formájában, mert nincs kitéve a rohadásnak úgy, mint más jószágok a nagyvilágban. Mi történik, ha a játékunkban van egy idézőjeles termék, ami nem időérzékeny? Itt már nem kiegyenlítettek az alkufolyamatok. A pénz holnap is nagyjából ugyanannyit ér, emellett könnyen mozdítható és tárolható. Az infláció, ha egyáltalán az van, általában nem éri utol a való világ rohadási sebességét. A videó elején felvázolt kölcsönösségi játékunkban a nagyot nyerő felek vissza tudják tartani a többletpénzüket. Ha jönne valaki, aki indítana egy vállalkozást, vagy szabadulna az árujától, amire mindenkinek ténylegesen szüksége is van, akkor ezek a korábban nagyot szakító játékosok váltságdíjat követelhetnek a pénz felszabadításáért. És a többi játékos ahelyett, hogy annak látná ezt egy szabotázs, még örömmel fel is veszi a szabotőrök hiteleit. A kamat itt nem a pénz ára, hanem a pénz forgalomban maradásának az ára. A kölcsönösségi játékunkban azok, akiknek nincsen pénzük, szereznének javakat, amikre szükségük van vagy vágynak. Ezeket a javakat megszereznék a már meglévő javaikkal, befektetéssel, munkával, az értük kapott pénzen keresztül. Akiknek pénzük van, azoknak pedig tartozik a társadalom ezekkel a termelt javakkal, befektetésekkel és munkával. De azok a játékosok, akik nagyot szakítottak, nem akarják abba hagyni a nyerést. Több pénzt, avagy több hatalmat akarnak felhalmozni. Pedig az ő pénzük másnak a fizetése lehetne. Így viszont megakadályozzák azt, hogy a játék másik felén állók rendezzék a termék, munka és befektetésbeli tartozásokat a társadalom felé. Dolgoznának az emberek a pénzükért, de akaratuk ellenére nem tudnak hozzájutni. A gazdaság egésze szenved emiatt, a játék élvezhetetlenné válik. Mindez azért történhet meg, mert az emberek fejében a pénz, mint valamiféle birtokolható anyag él. Nem. Van egy nagyon jó szójáték a pénz természetére, amit nem tudtam ilyen frappánsan lefordítani a mai napig magyarra, úgyhogy elmondom itt angolul. Money is a position, not a possession. Ebben a kölcsönösségi játékban a pénz nem egy birtoktárgy, hanem egy társadalmi helyzet. A pénz a mi kollektív keresletünk, illetve egy hitelviszony a társadalom felé. Ha mindenáron ragaszkodsz a pénzhez, mint anyaghoz, akkor tekints rá úgy, mint a vérre. Ha a gazdaság vérkeringése akadozik, szervek károsodhatnak. Ha leáll a vérkeringés, akkor a gazdaság meghal. Ne értsetek félre, a bankok és a hitel nem eredendően gonosz dolgok. Elméletileg a bankoknak az a dolguk, hogy kockázatot viseljenek, és pénzzel kommunikálják a piac felé, hogy mit akar a társadalom termeltetni. És ez a szolgáltatásuk értékes is. Amikor odaadják neked kölcsönbe a pénzt, akkor több dolog is történik, amik közül néhány dolog legitim, és van, ami nem. Illetve emellett egy dolog nem történik meg. Kezdjük azzal, hogy mi nem történik, mert ezzel kapcsolatban konteók terjengenek az interneten. Tehát, ami hitelezéskor nem történik, az a pénz létrehozása. Ez abból a hitből ered, hogy a pénz megint csak valamiféle anyag. A bankok úgy hoznak létre pénzt, ahogyan te hozol létre távolságot, ha két labdát messzebb gurítasz egymástól. Senki nem mondja azt, hogy távolságot hoztál létre. A bankok pedig nem a betéteikből adnak kölcsön, hanem csupán felírják a tartozásodat, ami után tartják a markokat majd a kamatokért. És ide kapcsolódnak be a ténylegesen megtörténő dolgok. Amikor a kamatot követeli a bank, az gyakorlatban 3 részből tevődik össze. Az első rész a kockázati prémium, hiszen nem biztos, hogy az adós vissza tud fizetni. De a kockázat felmérése akkor is a bank felelőssége. Ha a befektetés minden jó szándék és erőfeszítés ellenére bedől, akkor azt nem szabadna az adóson számon kérni. Tetszett volna a bank jobban felmérni a kockázatot. Ha a jó szándék nem volt meg, hanem lopás történt, akkor azért nyilván jár a védelem. A második rész az inflációs korrekció. Lehet, hogy vissza tud az adós fizetni,
Csak kérdéses, hogy a visszafizetett összeg addigra mennyit fog érni. Ebben is van egy kockázat, amit viszont megint a banknak kell viselnie. A harmadik rész a kockázatmentes színtiszta kamat. Ez a része nem legitim a hitelnek. A mai kaszinókapitalizmus nem kis részben azért alakulhatott ki, mert az egész kockázatviselősdi részt kidobták a törvényhozóink a kukába, vagy a pénzügyi szektor kidobatta velük. És még erre jön rá az ortodox közgazdaságtan veszőparipája, az alapkamat. Ez az irányadó kamat, ami aztán rárakódik minden befektetésre. A tőkének ez az alapkamat a minimálbére és a munkanélküli segélye. Ha 5% az alapkamat, akkor minden leendő vállalkozónak ennél többet kell ígérnie a hitelezőinek. Lehetőleg a rövid megtérülési idővel. Nos akkor mi a gyógyír? Megtévesztően egyszerű, és hogyha régóta nézed a csatornámat, már szerintem sejted is a választ. Rendszeresen adóztatni kell a pénz visszatartást, nem pedig a tranzakciókat. Így a pénz ugyanúgy ki lesz téve a romlásnak, mint minden más jószág a világon. Ezt a megoldást álláspénznek, vagy idegen szóval demurrázsnak hívják. Na jó, nem annyira egyszerű. Felmerül a kérdés, hogy ezt hogyan kell csinálni. Maga Silvio Gesell havi gyakorisággal szedetett volna be 0,5%, ami aztán a Wörgli kísérletben meg is valósult 1,1%-kal. Wörglt ez meg is mentette akkoriban az összeomlástól arra a rövid időre, ameddig az osztrák nemzeti bank le nem állította a kísérletet. Szerintem a havonta ketyegő álláspénz túl erős. Elegendő negyed vagy fél évente kivetni ezt a díjat a pénzre. A gyakorlatban a beszedése a digitális pénzek esetében pofon egyszerű. Automatikusan utaltatni kell a folyószámlák megfelelő százalékát rendszeresen, és mindenki elkezdi költeni a pénzét ezerrel. A vérkeringés beindul. A papírpénz esetében ez egy kicsit komplikáltabb. Több megoldás is született, amelyek talán mind automatizálhatóak is ATM-ekkel. Az eredeti javaslat szerint a bankjegyek bélyeggyűjtő ívek lennének, és a bélyegeket a bankjegyek érvényesítéséhez a hatóságoktól kellene megvásárolni a demurrázs értékében. Ez volt a gyakorlat számos helyen, ahol ezt a monetáris rendszert kipróbálták. Wörgl, Schwanekirchen, Chiemgau, Hawarden, Anaheim és a többi. A második alternatíva az, hogy a Nemzeti Bank eleve úgy nyomtathatja a bankjegyeket, hogy azoknak fix lejárati idejük van. A szavidő lejárta után a bankok visszaadhatóak a pénzt kezelő szervezeteknek, amik új érvényes darabokat adnak vissza az embernek az álláspénzért cserébe. Harmadik megoldásként egy sorsoláson kiválasztható egy számjegy. Minden arra a számra végződő sorszámú pénzt be kell szolgáltatni. A polgárok visszakapnak érvényes bankókat, leszámítva az álláspénz összegét. A beszedett pénzeket a Nemzeti Bank újra eloszthatja, elküldheti az államnak, mint adóbevételt, nyomtathat hozzájuk, vagy megsemmisíthet belőlük. Így nem csak a pénz sebessége fölött nyeri vissza a kontrollt a Nemzeti Bank, hanem a mennyiségét is finom hangolni tudja. Még különösebb alternatívája ennek a rendszernek, hogy a pénzvisszatartás adóztatása helyett negatív alapkamatot vezetünk be, és fújhatjuk vele az inflációt. Ennek a megoldásnak nem vagyok a híve, mert az infláció általában vagyontranszferrel is jár, a szegényektől a gazdagok irányába. És pszichológiailag sem adja az infláció azt a forró krumpli hatást, mint az álláspénz. A demurrázs az inflációval ellentétben egyenlő módon sújtja a gazdagot és a szegényt, és nincs kihatással a jövőbeni pénz értékére úgy, ahogy az infláció. Ennek a rendszernek a legfőbb jellemzője az, hogy nincsen benne növekedési kényszer. A nagy sebesség és a kontroll a pénzmennyiség fölött stabilizálja az árakat. Az álláspénz a telek értékének a visszanyerésével együtt végleg kizavarja a vállalkozások világába a hitelezést. Ezzel reáltőke halmozódik fel a többség kezében, és fokozódik a verseny. Többé nem röhögnek ki a bankárok. Ha a lakásvásárlás szándéka helyett a vállalkozási ötleteddel nyitsz be hozzájuk. Ami azt illeti, szívességet teszel nekik a hitel felvételével, mert leveszed róluk az álláspénz terhét. És a hitelek futamidejeinek a meghosszabbítására is több hajlam lesz ugyanez miatt. Ez pedig segíti a környezetvédelmileg és vagy üzletileg hosszú távú,
de annál fenntarthatóbb befektetések elindulását. Tegyük fel, hogy csodák csodájára valahogyan bevezetjük ezt a vicces pénzt, és felfogadjuk mindenkivel a játékszobályokat. Mi várható? A szegény legény, aki 3 hónap alatt 100 000 forintnyi pénzt tud megtakarítani, annak érvényesítenie kell a pénzét kemény 1000 forintért, és megy tovább 99 000 forinttal a következő időszakba. A drogdealer, aki a negyed év végére 100 millió forintot kalapozott össze, befizet 1 milliót az érvényesítésért, és hazamehet 99 millió forinttal, feltéve, hogy nem bukik le a jövedelmi forrását illetően az érvényesítéskor. A bankárok lehet, hogy ezt a költséget át fogják próbálni terhelni az adósaikra. De ameddig eljutnak a pénzügyi termékük eladásához, addig bizony úgy rohannak az ügyfelek után, hogy minél előbb szabadulhassanak a tehertől. Ezzel javul a leendő adósok alkupozíciója. A külkereskedelem békéssé és kiegyensúlyozottá válik. Túl sok forint vásárlásával nem tudják többé manipulálni idegen hatalmak a pénz értékét, és nem tudják az országot olyan adósságba verni, amit ne tudnak kifizetni. A tőzsdékben a nemzeti valuta többé nem számít mededéknek. Sőt, ez az intézkedés minden bizonnyal felértékeli a kötvényeket, részvényeket és egyéb pénzügyi eszközöket. Érdemes a lakosságot az intézkedés előtt ezekből az eszközökből bevásároltatni. Gezelli János közgazdászok becslése szerint az egész német gazdaság fenntartható a most forgalomban lévő bankok mindössze 7%-ával. Ez a szám hazánkban is hasonló lehet. Ugyanitt a pénz sebessége a többszörösére megugrik. Wörglben az AB Shine egyes becslések szerint 6-szor, mások szerint 14-szer gyorsabban keringett kézről kézre, mint az osztrák shilling, ezzel megmentve a Wörgliéket a recessziótól.